A Royal Cargo Kft. 2017-ben alakult, 100%-os magyar magántulajdonban van. Szolgáltatási köreink között elsősorban a konténerek közúti mozgatása található meg, illetve az utóbbi 2-3 évben komplex logisztikai szolgáltatóként is lép fel a Royal Cargo a magyar piacon. A magyar tulajdonosi kör, konkrétan Svitek Tamás ügyvezető igazgató úr széles tapasztalattal rendelkezett már a közúti szállítás területén. Teljes piaci áttekintést és piackutatást végzett a cég, melyet a DAF nyert meg, mint holland Eindhoveni gyártó. Kiemelném elsősorban az ár mellett és a kedvező ár- és finanszírozási konstrukció mellett a megbízhatóságot, a teljes európai gyártást, kutatásfejlesztést, szervizhálózatot és európai hozzáadott értéket. Természetesen más márkák is vizsgálat alá kerültek. Ez egy racionális, számokkal is kifejezhető döntés volt a cég részéről, hogy a DAF tehergépjárműveket fogja választani. Ez be is igazolódott, nagyon pozitív üzemeltetési tapasztalatokat szereztünk a járművel. Kiemelném ebből egyébként a régebbi modellhez képest jóval kedvezőbb üzemanyagfogyasztást, amely mintegy 5-8 literrel kevesebb értéket eredményezett 100 kilométerenként. Az üzemeltetési tapasztalatok között nagyon fontos és kiemelkedő, hogy a szerviz háttér nem csak hogy van, és nem csak hogy alkatrészsel ellátott, hanem az időbeli rendelkezésre állása is kiemelkedő. Nagyon örülünk neki, hogy este 10-ig nyitva van a szerviz. A szolgáltatási csomag része az ügyintéző vagy account manager, aki velünk foglalkozik, aki sokszor még a kollégáknak este 8-kor is, amennyiben szükség van rá, felveszi a telefont. Nyilván, amit ember alkotott, az egyszer el is romlik. Gyermekbetegségek voltak igazából. Példaként említhetném a holtérfigyelő rendszernek a hibáját, ami egész egyszerűen nem működött, sem menet közben, sem álló helyzetben. Nyilván nem hardveres, hanem szoftveres kérdés volt a javítása. Itt aztán alaposan kihasználtuk az este 10-ig rendelkezésre álló szerviz nyitvatartást. Azonnal orvosolta a cég garanciában ezt a fontos, kicsinek tűnő, de egyébként a mindennapi használat során nagyon fontos hibát. Nagyon szeretem a fülkében az, hogy nagy és nagyon jól pakolható, könnyen tisztítható, mind az ágy, mind a szőnyegek, nagyon jó a dűtése, mind állóhelyzetben, mind menet közben. A kamerás tükröt én nagyon szeretem, mert sokkal jobban belátható vele az autó, sokkal csendesebb, jobban meg van oldva a hangszigetelése az autónak, nagyon jól kezelhető, szerintem sokkal fordulékonyabb is, mint az elődje, annak ellenére, hogy hosszabb az alváza. Függönyök nagyon jól meg lettek oldva, a készítkező függönyök, és a külső rétege visszaveri egy kicsit a hőmérsékletet, ami nagyon sokat segít, és sokkal jobban segít besötétíteni, hogyha arról van szó, és az ágya is nagyon kényelmes. A cég büszke és elégedett a DAF márkával.